Kedves nézőink, most pedig folytassuk stúdió beszélgetéssel. Köszönöm a stúdióban William Fut, aki már 2 hete a Szentgyörgyi Albert Szakközépiskolában tevékenykedik, tanít, és ma esti segítőmet, Molnárné Szabó Noémit. Sziasztok, jó estét kívánok! Jó estét kívánok! William, ni hao? Ni hao. Ni hao. Na, eddig terjedt a kínai tudásom, úgyhogy innentől kezdve azt hiszem, hogy egyéb nyelveken folytatjuk. William, milyen céllal érkeztél ide Magyarországra? William, what is the purpose of your stay here in Hungary? So I'm here in Hungary to teach a bit of English, more specifically teach a bit of English for secondary students who are not exposed to native English. And as a native English speaker, I can provide insight into why English is used, how it's used, and the advantages of its use. Tehát azért érkezett Magyarországra, hogy egy kis angolt tanítson a diákjainknak, azoknak a diákoknak, akiknek nem nagyon nyílik lehetősége arra, hogy anyanyelvi beszélővel találkozzanak. Miért épp Magyarországot választottad? Hiszen Európába akartál jönni, gondolom, de választhattál volna sokkal nagyobb, földrajzilag nagyobb országot. So he asks, why exactly Hungary? So why have you chosen Hungary? Because there are so many countries in Europe. Mm-hmm. We know that you wanted to come to Europe, but there are so many bigger countries. Mm-hmm. So why Hungary? Mm-hmm. Okay, so that's a very good question. A lot of European countries have English speakers, and English is used quite often. So let's say United Kingdom, France, but say Hungary does not have English it's not very strong, and therefore I feel that I can have the biggest impact teaching English in a smaller country like Hungary with not as much exposure to English. Olyan sok ország van Európában, ahol beszélnek angolul, hogy ő úgy gondolja, hogy itt Magyarországon, ahol kevésbé beszélik az angolt, vagy nem olyan jó az angol nyelvtudás, itt lehet nagyobb hatással a diákokra. Voltak ismereteid már előtte is Magyarországról? Tájékozódtál, tudtál valamit rólunk? Had you known anything about Hungary before you came? To be honest, not too much. I just knew that it was a small country. I knew a bit of its history. And maybe its language was pretty hard, but apart from that, no, I didn't know too much about Hungary. Őszintén szóval nem sok mindent tudok Magyarországról, annyit, hogy egy kis ország, nagyon nehéz a nyelve, és ennyi. Magyar nyelv valóban nehéz, de bevallom, próbáltam egy kis kínait tanulni Williamtől, és biztos, hogy nem tudnám megtanulni. Szóval én mondom neki. So he says that Hungarian language is really very difficult, but he has also tried to learn some Chinese from you, and it's terribly difficult. Okay, so thank you for your question. As a Australian Chinese student, I study also Chinese for 10 years. So for me, Chinese is not that difficult. Mint hogy ő ausztrál-kínai diák, ő is tanult kínai nyelvet 10 éven keresztül, számára ezért ez nem olyan nehéz. On the other hand, Hungarian for me is extremely difficult because it is a different language and sort of unrelated to Chinese. And then I believe that feeling is reciprocated through your learning of Chinese. Azt mondja, hogy számára a magyar nyelv nagyon nehéz, főként azért, mert nem érez semmiféle kapcsolatot a magyar és a kínai nyelv között. Yeah. Tehát ő hasonlóan érez, mint ahogy te a kínai nyelvvel. Ez biztos, hogy így van. Mit gondolsz az eddigi tapasztalataid alapján a magyar oktatási rendszerről, a magyar iskoláról, a diákokról, amit tapasztaltál eddig, hogy tetszik, mennyire hasonló mondjuk az ausztrálhoz? William, what do you think of the Hungarian education system? What are your experiences? I think the Hungarian education system is different from Australia. I feel that learning a trade before you graduate is quite interesting, and it's something that I've never actually considered in a normal school system. Azt mondja, hogy a magyar és az ausztrál oktatási rendszer teljes egészében eltér. Ő nagyon érdekesnek találja, hogy szakmát oktatunk, mielőtt bármiféle vizsgát tennének a diákok, akár
valószínűleg a magyar érettségi vizsgára gondol, amit megismertettünk vele. Mennyire nehéz neked tanítani, hiszen nem tanárnak készülsz, ez valami kis kitérő most kaland az életedben. William, is it difficult for you to teach? Because we know that you're not going to be a teacher. So. Okay. It's quite fun, actually. I think it's really fun. Difficult, yes, but with hard work comes success, and I'm willing to try my best. Nagyon tetszik neki, nehéznek találja, de úgy gondolja, hogy kemény munkával sikert érhet el, és megtesz minden tőle telhetőt. Imént említetted, hogy kínai, ausztrál, vagy ezt hogy kell pontosan érteni? What does it mean that you are an Australian Chinese man? Well, being half Australian and half Chinese means that I have a combination of values. I have the Australian values and I have the Chinese values, and as a result, I am not a typical Australian person. Azt mondja, hogy félig ausztrálnak és félig kínaiak lenni számára azt jelenti, hogy vannak ausztrál értékei is, és kínaiak is. Tehát ezáltal ő nem egy tipikus ausztrál diák. Mik a terveid? Még itt hosszabb ideig fogsz maradni, ugye még, ha jól tudom, 4 hétig itt Magyarországon. Mit szeretnél megnézni az országból? Merre akarsz elmenni, járni? Mi érdekel? What are your plans for your stay in Hungary? What would you like to visit? What would you like to see? Where would you like to go? That's a good question too. I've recently been to Lake Balaton, a very beautiful place, and I plan to visit Veszprém too, explore the scenery, explore the buildings, and maybe even stay a few more days in Budapest. Járt a Balatonnál már, nagyon tetszett neki, gyönyörű helynek találja, szeretne elmenni Veszprémbe, megnézni a várost, és néhány napot eltölteni Budapesten. És végül egy kérdés, az utolsó kérdés, nincs honvágyad? Well, do you feel homesick? Half. I'm pretty happy living in the dorm, and I stay in regular contact with my parents. So yes, I am a bit homesick, but I can deal with it. Nagyon jól érzi magát a kollégiumban, rendszeres kapcsolatban áll a szüleivel, egy kicsit honvágya van. William, akkor kívánunk neked nagyon jó tartózkodást, jó munkát itt Magyarországon, itt Ajkán, és sikeres tanítást a Szentgyörgyiben. Köszönjük szépen! Thank you very much. William, we wish you a very happy time here in Ajka, and enjoy your teaching, and thank you very much. Thank you very much.